Ha a kemény munka gazdaggá tenne, a szamár lenne a falu ura. Téged is átvertek a mókuskerékkel, fiam. Holnaptól írj fel minden fillért, amit kiadsz. A kis lyuk is elsüllyeszti a nagy hajót. Vedd észre, hol folyik el a pénzed. A gazdag ember először megtervezi az utat, és csak azután indul el. Te merre tartasz, fiam? Mindig hosszú távon gondolkodj. Ne edd meg az összes magot, amiből jövőre arathatnál. Ne feledd, a mókuskerék csak belülről tűnik létrának. Fogad meg a tanácsaimat, és vedd kézbe az életedet. Változtass a gondolkodásodon, és kinyílnak előtted a lehetőségek. Ne vesztegesd az idődet, kattints a linkre és kezdjük el most. Superélet.hu. Több mint 50 könyv tudása egyetlen könnyen emészthető csomagban.